A kezdetek. Kezdeném 1998-tól, de leginkább 2012-től kellene. 1972-ben születtem. Ugye mennyi szám? Alap esetben, hogyha megnézném, akkor a kezdeteket 1972-től kéne, hogy indítsuk, vagy indítsam, de őszintén nem emlékszem erre az időszakra az életemben. 81-82-től kezdődtek meg azok az időszakok, amikre úgy kristálytisztán emlékszem, és az általános iskolai éveimben rengetegszer megmaradt bennem az, hogy soha, de soha nem tudtam beállni a sorba, és nem tudtam igazából alkalmazkodni azoknak az igényeknek, amiket felém támasztottak. Mindig egy kicsit különc voltam, és mindig ki akartam lógni a sorból. Gyerekként folyamatosan kerestem, hát van, aki úgy mondaná, hogy a bajt, de nem a bajt, hanem igazából azt, amivel fel tudom magamra hívni a figyelmet, és amivel embereket tudok magamhoz vonzani azáltal, hogy segítek nekik valamit az életükben elérni. Voltak itt különböző testnevelési versenyek, voltak egyéb szellemi kihívások, amikben egyébként csapatban nagyon-nagyon jól összetudtam tartani a körülöttem lévőket, és hát állandóan nagyon jó kis helyezéseket értünk el. Viszont haladt előre az idő, és ugye az iskoláim során először az általános iskola felső tagozat, majd a középiskolában, majd esetlegesen, ha megnézzük, akkor a felső oktatási intézményekben is egyszerűen nem az volt a célja az oktatási intézményeknek, hogy egy nagyon-nagyon egyszerűen alkalmazható technológiát vagy jártasságot adjanak, hanem teletették a fejemet olyan tudásanyaggal, amiket a jelen pillanatban nem használok. Biztosan neked is vannak ilyen tudásanyagok a fejedbe. Aztán elkezdtem rájönni azra, hogy mik azok a hibák, amiket én nem csináltam, köztük például az, hogy miért nem tanultam meg ezt, miért nem tanultam meg azt, és hát ezekkel a hibákkal én nagyon komolyan leértékeltem magamat, és ezzel visszafogtam azt a fajta kreáló erőt, azt a kreatív gondolkodást, amivel, ahogy mondtam, már az általános iskola elején is rendelkeztem. Majd elkezdtem ráébredni arra, hogy ez így nem lesz jó, elmentem egy munkahelyre, ahol alkalmazottként dolgoztam, de valahogy nem tudtam ott se beállni a sorba, és hát mindenképpen kerestem magamnak valamilyen lehetőséget, amivel ki tudok törni, és egy kicsit önállóan, de nagyobb felelősséget vállalva képes leszek az életemet megélni. Hát vállalkozó lettem. A 90-es éveknek már az elejétől én vállalkozói szemlélettel működtem, és 94-től megalakítottam az első informatikai vállalkozásomat, és hát nem volt minden leányálom, tehát végig kellett mennem azokon a területeken, amiken mindenki végigmegy, miközben egy vállalkozói létet kreál magának. Voltak nagyon nehéz pillanatok, és voltak gyönyörűen megélt évek, illetve voltak nagyon-nagyon komoly sikerek. Pár év után sajnos volt egy változás az életemben, és ott kellett hagynom a vállalkozói múltat, és újra bekerültem a multiszektorba, méghozzá ilyen középvezetői pozícióba, ami kívülről nagyon jól nézett ki, volt nagyon jó fizetésem, céges autóm, céges telefonom, de olyan kiszolgáltatottnak éreztem magamat, és ott sem éreztem igazán azt, hogy ez az én területem lenne, az én világom volna. A ráébredés az ebben az időszakban egyre inkább erősödött bennem, és hát ami ott volt a fejemben, az az, hogy egy óriási saját gondolatot kellene megvalósítanom, és ott kristályosodott ki az, hogy vagy a saját elképzeléseimet fogom az életemben megvalósítani, vagy valaki másnak fogom tolni a szekerét, és hát inkább az előbbit választottam. Ott hagytam a céget, ahol dolgoztam, ez egy osztrák cég volt, és tényleg egy kiszolgáltatott szerepem volt középvezetőként ebben a cégben, és alapvetően jól honorálták, csak hát hosszú távon én ebben nem láttam perspektívát. Miután ott hagytam, újra vállalkozóként kezdtem el működni, nagyon sok felé dolgoztam, de alapvetően az értékesítési munka volt az, ami engem a leginkább megfogott, pontosan az miatt, vagy amiatt, mert tudtam azt, hogy ha valami mellé oda tudok állni, és nagyon áttérezve tudom azt, hogy az a dolog segít az embereknek,
akkor én mindenkivel kommunikálni akarom, és mindenkinek el akarom mondani ezt a területet. Hát ezek jó pár évig eltartottak ezek a munkák, ahol hasonló területen dolgoztam, mint vállalkozó. Nagyon szerettem, rengeteg embert ismertem meg, nagyon-nagyon sok kapcsolatom lett az ország különböző területein, sőt, hát kijebb ismert Szlovákia és Csehország, dolgozó személyek is voltak a cégnél, és rengetegszer találkoztunk, és még a nyelvi mutáció sem okozott problémát, mert ilyen nagyon nemzetközies volt maga az egész csapat. És a változás akarása, a változni akarás volt bennem folyamatosan, és egy mentorom mondta nekem annak idején, hogy ahhoz, hogy változtatni tudjál, ahhoz neked kell belülről változni, tanulnod kell, és az alkalmazott tudást azonnal be kell tenni, illetve a tanult tudást azonnal be kell tenni alkalmazható tudássá. Ez nem volt egyszerű, tehát itt azért küzdöttem az elemekkel és saját magammal is, mert akárhányszor tanultam valamit, mindig rá kellett jönnöm arra, hogy kellett volna előtte valami mást is tanulnom ahhoz, hogy igazán jól tudjam alkalmazni, és nagyon-nagyon komolyan meg voltam szeppenve, meg voltam lepődve, kicsit félelmetesek tartottam azt, hogy azonnal alkalmazzak egy olyan tudást, amit most szedtem magamhoz, pedig tényleg ez volt a kivezető út. Sok-sok régi emlék jön most vissza arról az időről, amikor elkezdtem ezt a vállalkozás dolgot másodszorra. És látom, hogy mennyi buktatója volt a dolognak. Csak egy sztorit mesélek. Volt, hogy el kellett mennem több mint 100 kilométerre ahhoz, hogy valamit megmutathassak az ügyfélnek, és beültem az autómba, és elmentem, és képzeljétek el, az történt, hogy az ügyfél, akivel lebeszéltük, ő nem volt ott, és nem volt elérhető. Vártam rá órákat, de nem jött vissza, nem volt ott, és a 200 kilométer az nekem elvitte a várakozással együtt a fél napomat, és tényleg el voltam keseredve, hogy hát ez nekem nem fog menni. Viszont ezek után a kellemetlen helyzetek után is azt éreztem, hogy itt találom meg a helyemet, és ez lesz az a terület az életemben, amit ki tudok csiszolni, és ez lesz a terület az életemben, ahol segíteni fogok tudni másoknak, illetve meg fogom tudni tanítani másoknak, hogy ez hogyan kell ezt a fajta kitartást végigélni. Rengeteg felismerésem volt közben, és folyamatosan azt láttam, és azt is figyeltem, a mai napig is ez van bennem, hogy lehetek jobb, hogy válhatok még jobbá, hogy tudom az információkat még inkább átadni, még egyszerűbben átadni az embereknek, és hát 2012-ben volt egy óriási döntés az életemben, megváltozott a magánéletem teljes egészében, leraktam a múltamat, és elkezdtem egy új jövőt, és mivel a társam teljes egészében mellém állt, és egy közös gondolkodással, egy közös kreálással, egy közös célalkotással igazán összefogtunk, ezért támogatva egymást el tudtuk indítani az igazi, nagyon-nagyon komoly növekedést az életünkben, mégpedig egyetlen oka volt ennek a dolognak, hogy ez megtörtént, az az, hogy hoztunk egy olyan magabiztos döntést, amiből nem hátráltunk ki azóta se, sőt, folyamatosan újra és újra élesszük a céljainkat, folyamatosan írjuk az új célokat, és alapvetően annyi változott, hogy csapatban kezdtünk el gondolkodni. Csapatban, mint férfeleség, és csapatban, mint egy olyan csoport, aminek az összefogása az igazából a túlélésünk irányába visz, tehát mindenki azért dolgozik, hogy a másik csapatban lévő személy jobban éljen túl, jobb legyen neki az élet körülménye, sikeresebb legyen az életébe, több olyan sikerre legyen, amire igazán büszke lehet. Jött egy döntést, és ez a döntés lesz az, amivel folytatni fogjuk a következő podcast adást, és arról fogok beszélni, hogy hogyan találod meg a miértet, és hogyan tudod a miérted által meghozni azt a döntést, amivel igazán sikereket fogsz elérni az életed minden területén. Addig is minden jót kívánok neked, szia!